Na mi van most? Nem fogsz bejutni? Nem. Nem szabad. Figyelj fel, felveszem videóra. Ott, de direkt az egyik ingerli, az ide jött ide az alkos, és Ja, itt oda izél neki. Direkt izélgetni. Direkt. Tiszta stresszben van. Figyelj. Egész napig vannak a gyerekek, nem mennek sem. De óvodában jobban. De nem úgy, de A hétvégén. vendégek voltak náluk, most mentek el. Direkt, itt van megint. Ó. Idegesíti. Igen, most vár a támadásra. Így dumál neki. Pak. Na mi van most? Van vidéken egy hapsi, aki nem szabad. Ilyen 5000 forintért jár. Valahol vidéken mutatták patkányt írtani, 2 foxival, így a biciklivel viszi őket. És 5000 forintot kér, hogy akar. Kiengedi a 2 kutyát, és ott elkapják a patkányokat. Azt mondja, ez biomódszer, semmilyen vegyszer nincsen. Jaj. Mondd meg, hogy itt van a saját unokád, most nem észre.